Na sziasztok, én Kék Pingvin vagyok, és ebben a mai videóban firférezni fogunk. Hát és mivel ez az első videóm, lesz több videós, több videó is, Minecraftos, Roblox, hát ilyen több. Nem tudom, hogy aki ismeri a Free Fire-t, majd csinálom majd itt a videót. Leadom az ID-met, és lehet jelentkezni a guildomba. Farkasoknak hívják. Hát ugye így nézek ki. Farkasoknak hívják a guildomat, és lehet jelentkezni. Ugye itt az ID-m. Itt van ugye az ID-m. Ugye mutatom. Jó, hát ez. Na, ugye itt az ID-m. Egy perc, csak mindjárt betöltődik. Itt az ID-m. Jó. És lehet jelentkezni a farkasokba. Ugye itt van. Itt. És hogy engem bejelöltök, úgy titeket be tudlak lakni, és minden pénteken vár, de hát még egyes, mert hát tegnap kezdtem el csinálni, hát ez ilyen 10.000-ből már 55 megvan, de hát akkor kezdjünk is el egy játékot. Most behívom a egyik barátomat, jöjjön játszani. Na hát őt úgy hívják, hogy HT Lovelli, és hívom. És köszönjük a nézőknek. Hát most ő nem szeretne beszélni, de hát megértem. Na, akkor kezdünk is. Miért klasszik? Ja, tényleg. Nem, mindig csak a... Talán akkor majd menjünk majd valami. Na, így. Na. Gyerünk. Csinálom én a grupot. Csináld, te valamiért nem tudok belépni az enyémébe, de hát nem baj. Jó, tehát indítom. Indítsatom. Na, itt vagyunk. Ezek rában. Menjél, Gina, menjél, mert ott vannak fent be. Hoppa, vigyázz. First blood. Az egyiket lezakadtam, de... Ama. Jó. És érted, nem hogy értem jönne, hogy meghalni? Nem értem. Double kill. Fel se tudsz adni. Ja, még nem lehet észrevenni, akkor legyen mondjuk egy... És akkor egy fall. Jó. Na. Chicago, de nem van. Aha. Na, hát az volt, hogy elbuktuk.
Na hát, ugye... First blood. Double kill. Na, megyek. First blood. Most látszik, hogy elvesztettük. Ja. Na. Ezek a játékosok beszélgetnek. Baszki, itt van. First blood. Baszki, van. Bazd meg. Gyere már értem tényleg. Mindegy. Most már mindegy, de hátra meg a pár. Hey. Double kill. Meg is nyerték, hát nem igaz. Na, hát az volt, hogy klasszkvadoztunk, és hát sajnos elveszítettük. De ezért most tréningbe megyünk egyet, és hát ugye kicsit edzünk. Edzünk egy kicsit, aztán jó lesz. Ja. Közben játékosok beszélgetnek. Gyerünk! Hát nem valakozunk azokkal. Na hát, ugye most fel kell folozni a kis vegyomat. Szóval akkor veszünk egy ilyet. Én abból csak 9. Kapunk egy ilyet. Jó, és akkor hát még egy ilyen. Jó. Hát az is ne érdekes, de veszünk egy csomó ilyet. És hát veszünk egy ilyet. Ő is kapott 90-et. Persze. És hát akkor szerintem ez nem sebez. Nem mondjuk.
Hát nekem nem tetszik. Hát muszáj lesz. De hallod, nagyon rossz a reper. Na hát, srácok, az volt, hogy 20 meccs után észrevettem, hogy nagyon gyenge nekem. Szóval most egy gyors Guild bemutató lesz. Gyors akkor bemutató lesz, és utána vége a videónak. Izéről fognak jönni, Balázs, igen. Amúgy is fullba jobb oldalasak, folyamatosan jobbról támadnak. Figyelem azért ezt a bal oldalt, de figyeljétek a izét. Jó. Igen, hagyj jöjjenek, akkor Jenny figyeldi. Aha. Balról ezt az oldalt figyeld, én tartom ezt az oldalt. Rajmi, ott van Aha, egy itt van, izé itt van. alatt. Ne engedjük fel őket. Ott van a lépcső alatt. Ja, most nem. Nem kempelünk, hát miért ők mit csinálnak? Feltalálnak jönni. Egy hátba. Figyelj, Balázs. Mint látod, Jön egy hogy itt van. és Rajmi nagyon szépen. Na, ennyi lett volna ez videó, ha tetszett, iratkozz fel és lájkold. Köszi!